akkor hol nem volt, egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer kéthetni. Gabi, Gyuli, nem hasonlottak egymásnak, és volna, mondtak, hogy nem gyártak a játékaikra. Volt egy ugrálókötelő, de csak hították. Kaptak egy vonatot, de összetölték. Kaptak egy labdát, de kifókasztották. Kaptak egy mesekönyvet, de széttépték. Végül ott a szemmel sem tudtak játszani. Ekkor bejött az anyukájuk, hogy odaadja Bolybont, hogy játszanak vele. Nagyon meggondoltak, elkezdtek játszani vele. Meg Matlósnak, meg őhajónak, meg Pincsinek, meg Pusták, meg Pudláknak, meg Fucsistának, meg Sokátnak, meg Kalmettel, meg Festőnek. Akkor kell orvosod kellene játszani, a Bolybon volt a beteg, a Vízgyuli az orvosok, és segén Bolybon, és azt felvágták segén Bolybon hasát. Ja, kirusogott belőle a logók. Jöjjön vissza! Ott adták Bolybont, és kimentek fogócskázni. Mivel visszajöttek, Bolybon eltűnt. Biztos bejött a szomszéd kisfiú, szedte Bolybont a sekrénybe, az ágya, vagy az álmafára, a kárha tetejébe, a Pincsibe, vagy elvitte magával, majd holnap legelmekesek, mondták. Így sincs, így sincs, így sincs. Így sincs, a szomszéd kisfiú segíte. Akkor hát hol van Bolybon? Bolybon biztosan megszökött. Gabi Gyuli elindult, hogy megkezdje Bolybon. Felállt kedlen, megkérdezve egy piros szapkás kislányt. Nem láttad Bolybon a szőke matkot, hogy felvágtok a szát? Nem láttam. Ahol megmiráltak lájában. És tudja, lementek a folyóra, és megkérdeztek egy gyöngyöglágos fiút. Nem láttál Bolybon a szőkematkot, annak felkáltak a hasát? Nem láttam, jó, hogy nem miráltak lájában. De hogy a Lidl felé ment. De tudja, ebben ment, nem bementek a erdőbe, és megkérdeztek egy gombasedő kisfiú. Nem látta a Bolybont, a szőke matkót, annak felvágtak a szát. Nem lát, és a Lidl felé ment. Lementek a Lidlre, és megkérdeztek piros lofis lány. Nem láttál Bolybont, a szőke macskót, de felvágtak a hasát. Nem láttam, lehet csoda, hosszon felül ment. Gabi Gyuli hazajött, mert Bolybont nem találták, ne bonnannak, találnak a hegylőt. Hogy belefulladt a folyóba, vagy az erdőből beleltibet. Bekaptam valkat, szegény Bolybon. Akkor bejött az Anika, megvartam a bontodat, Bolybon, hogy játszanunk vele. De Bolybon nem kapta be a falkát, nem tévedt az erdőben, nem folyott a folyóba, de mi csak meg nem szökött. De anyukájuk elszedte, hogy úszja volja a hasát. A testvérek nem. Akkor mondom, és elkezdtek vele játszani.
Gabi, miért kell Gabi? Gabi, mi a Julie? Ügyes vagy.